családomnak üzenem, hogy répatorta van, illetve nem is torta, de muffin, ami viszont akkora, mint egy kisebb torta. Akkora. Kb. Harmad akkorát tudtam én sütni. És egyébként az jellemző Amerikára, ugyanis itt minden nagyobb, úgy, mint az utak szélesebbek, a kocsik is nagyobbak, a muffinok. És természetesen az emberek esze is. Ne légy ironikus, kérlek. Éppen Vermont államban vagyunk, és egy gyönyörű kis viadukton állunk, ami egy folyó fölött megállt, és hát gyönyörű, nagy a mélység, és sok felhőkarcoló után végre valami nature, természet. Igen, tényleg gyönyörű egyébként, de ez New Hampshire-re abszolút jellemző. Zöld fák, erdők, hegyek, völgyek, folyók, mindenütt. Ha látjátok azt a hidat ott egészen távol, illetve nem is híd, hanem viaduk, ott áldogáltunk nemrég, onnan készítettem a videót, és lejöttünk a lábához. És gyönyörű a víz, és tiszta, és jaj, nagyon jó. Itt vagyunk Vermont államban, a Farmer's Diner nevű étteremben, és kérlek, segíts ki! A hely, igen, a hely nagyon hangulatos, tényleg olyan, mintha a farmerek szolgálnának ki. Igen, az a tipikus farmer hely. Otthon készül az a videoblog. Igen, emlékeztek a régi Pez cukorkára, amit beletettél mondjuk egy donátkacsa fejbe, és megehetted? Ez ugyanaz, egy jó pár évvel később, csak vível. Nem donátkacsa fejjel, hanem vível. Isten az ott Amerikában, a 21. században. Aztán megmutassam, a rákot főzök. Ilyen kis szürke. És belerakom a vízbe, és rózsaszín lesz. Olyan lesz. Annyira jó. Sose csináltam ilyet. Szerintem nem is fogok. És ilyen rózsaszín lesz. Reméljük finom lesz. Ez a vacsora.